Július 4-én Csíkszeredában, a Megyeháza galériában nyílt meg Szőcs Zoltán Zörgő, marosvásárhelyi szobrászművész kiállítása. A vendégeket Fülöp József képzőművész, a Hargita megyei kulturális központ munkatársa köszöntötte. Megnyitó beszédet Ungvári Zrínyi Kata, a kiállítás kurátora mondott. Az az ember, aki ennyire rá tud hangolódni az állatok viselkedésére, vagy ennyire méltányolja, ennyire rákérdez a karakterükre és rájuk is hangolódik, valahol tényleg szeretettel fordul hozzájuk, már csak azért is, mert felhasználjuk, elfogyasztjuk őket, és ennek a témának a továbbgondolásában szimpátiával, empátiával viszonyul. A kiállítás anyaga különleges kerthez hasonlítható, és nagy vonalakban 3 részre tagolódik. Jelen van itt az állatok világa, az emberi világra tett utalások szintén állati szereplőkkel, illetve a megvilágosodottság Jézus, Buddha és egyéb harmonikus szimbólumok által. Tekinthető tehát úgy, hogy az ember valahol a természeti lét és a megvilágosodottság, illetve a spiritualitás különböző formái között mozog, ezek között azonban valahol felüti a fejét a disztopikus jelenségek világa, amelyben a társadalom szintjén megnyilvánuló torzulások láthatók. A disznó ebben a világban, ez a hátsó zóna leginkább, disznó ebben a világban a tisztátalanságot jelképezi, illetve az Orwell párhuzam nyomán az egyenlőbbnél is egyenlőbb szereplőket. Zörgő kiállítása egy részről a túlzott emberközpontúságot támadja, másrészt viszont nem próbál túlságosan az állatok bőrébe sem bújni. Állatábrázolásai emberi szemszögből, de megértéssel, akár együttérzéssel vagy rokon szemben fordulnak feléjük. Elég itt a kedves liba mozgalomra tekinteni, a kocafigurákat vagy a szúnyogokat megfigyelni. Az állatok ösztönléte is síkot, megértő és elfogadó szemszögből van bemutatva, szuggesztíven megfogalmazva lényegüket. Kevés emberi alak van a kiállításon, hogy ez jellemző, hogy nem készítesz ilyen jellegű munkákat? Igen. Igen, kimondottan akkor csinálok egy portrét vagy ilyesmit, hogyha van megrendelésem. Nem érdekel ez a téma. Az egyiptomiak és a görögök ott nem tudnak jobb portrét csinálni. Most nagyon durva lesz, amit mondok, de amikor csinálsz egy mellszobrot, vagy egy portrét, vagy egy egész alakot, egyiknek ilyen az óra, a másiknak olyan, egyik így áll, a másik kardot tart, a negyedik könyvet tart. Engem ez a része, én nem tartom ezt kreatív dolognak. Jól megfizetik sokszor, aki szerencsés és megkapja ezeket a nagyobb munkákat. Nekem nem jött be. Akkor neked az egyik fő ábrázolási mód az mindig állatokon? Igen, igen. Még legtöbbször, mikor embert ábrázolok, akkor is állatfeje van, vagy állattal kapcsolatos. De viszont az állatoknak cserébe emberi tulajdonságokra célzok velük. Eleve a szobrászat egy kicsit a képzőművészet területén belül a nehezebb műfajok közé tartozik, mert van egy fizikai része, hogy az anyag ellenáll. Nem vagy annyira szabad, hogy a gondolatodat nehezebben teszed oda. Aztán a nagyobb méreteknél ezek még problémásabbak. Ez nem azt jelenti, hogy több, mint a másikok, hanem azt jelenti, hogy több bajjal járna. Ez viszont jelenti. Ha jó munkát csinálni, mindenképp nagyon nehéz. Én sokszor azt mondtam, egy kicsit eszembe jut a irodalom és a regényírás, hogy például vannak írók, akik egyetlen egy zseniális jó regényt írnak, és meg is maradnak a művészet, és tényleg jó, aki élményt ad generációknak. Én úgy gondolom, egy ember, aki ilyesmivel foglalkozik, alkotó, bár nem ő a hibás ezért, hanem véletlenül, ha csak egy nagyon jó munkát csinál, az is valami.
Legalább a többi ne legyen olyan nagyon rossz. És az anyagválasztás az hogy történik? De az igazság az, hogy mikor én az elején elkezdtem ezeket a nagyobb hegesztett munkáimat csinálni, ott volt egy kép, egy szükséget végző vadállat. De az onnan jött egy József Attila versből, hogy oly hontalan, mind amilyen gyámoltalan. Na, az egy 3,5 méter magas a marmagassága, és egy 5 méter nagyságú hegesztett szobor. Onnan jött az anyagválasztás, hogy szegény voltam. És az volt a legolcsóbb anyag, amiből tudtam egy nagy munkát csinálni. És akkor ez bejött, ezek ilyen térrajzok, és egy kicsit az ember képzelete is kipótolja a hiányzó részeket. Bronzot nagyrészt el szoktam kerülni, csak akkor csinálok bronzból valamit, hogyha kifizetik az öntést. Az öntő többre kerül, mint amennyit én kapok egy munkáért. És nem vagyok elég gazdag ahhoz, hogy a saját kettelésemért bronzból öntsem. Akkor megmintázom, és megcsinálom mondjuk kerámiából. Akkor vannak olyan anyagok, mint például a hangyákat, amiből csináltam, ahol azért van üvegszálból és műgyantából, hogy könnyű legyen, mert akkor a falra fel tudod rakni viszonylag egy normális méretet. Fából is van munkám, van imádkozó sáskám Adorjánban, Vásárhely közelébe. Az 6-7 méteres, fából van. De ott abból lehetett megcsinálni, mert kín van. Adja az, hogy mit kell ábrázolja, az egy kicsit rákényszerít. Nagyon drága anyagokat nem engedek meg. De még egyelőre egyik város se Bukarest nem rendelt tőlem egy ilyent, hogy fizessenek nekem az öntést. Pedig azzal a szándékkal csináltam, hogy végre a mellszobrok helyett megjelenjen ez az igazi politikus képe. Buddhizmushoz kapcsolódó alkotások is megjelennek. Hogy került a látószögetben? Ez szomorú, remélem nem sírom el magam, de életem egy szakaszába olyan rettenetes krízist éltem meg, öngyilkossághoz közel levő állapotot, hogy egyedül utat kerestem ebből. Mivel én nem vagyok a gyógyszerek híve, a buddhizmus, a szenvedés szemlélete az annyira bejött nekem, hogy elindultam magamnak mestert keresni. És találtam is mestert, és én 25-30 éve gyakorló vagyok, aki minden nap gyakorolja egy bizonyos fajta gyakorlatrendszert, amelyik a zenhez hasonlít, de másképp hívják. Melyik ága? Tehát az bármilyen vallású gyakorolhatja, dzogcsennek hívják. Nekem van egész nagy Buddha szobrom, életnagyságnál nagyobb, 2 is különböző buddhista központokban. A színes portrék ötlete például hogy született meg? Az utóbbi időben ezek a disznós munkák, ezek az utóbbi éveknek a munkái. Csak úgy elmélyültem a disznóságokba, és az már adta magát, hogy egy sztárt csinálok a disznóból. És akkor véletlenül beugrott Marilyn Monroe-nak az a nagyon ismert képe, beugrott, és akkor összekötöttem. Tehát, de hogy őszinte legyek, igazából az ötletek csak úgy jönnek, nem tudod meghatározni. Nem a te ötleted lejön, vagy bejön. Mindegy, hogy mondjuk. És a munkát is. Igazából akkor csinálom, a munkát nem én csinálom. Aki azt mondja, hogy ő csinálta, az nem, akkor az másképp gondolkozik, mint én, hogy finom legyek. Mert igazából akkor sikerül egy munka, mikor az éned megszűnik, és te a munkával egyé válsz. Tehát nem az intellektus? Nem. Valami azon túl csinálja. A művész legfeljebb egy jó közvetítője ennek. És minden művész azt szerint, hogy milyen hajlamai és karaktere van, azt se rajta áll persze, azt szerint jön és ábrázol dolgokat. Egyik se jobb, mint a másiknál.
Vannak jó munkák, vannak rossz munkák. Vannak emberek, akinek egy bizonyos fajta szemlélet tetszik, az enyém elég kritikus, gúnyos sokszor, stb. Van, akinek másfajta. Van, aki a kedves tájképeket szereti, a hősök portréját, van, aki az én munkáimat szereti. És ezt gondolom, így van rendben. A művészek részéről milyen a fogadtatása a munkáidnak, hogy érzed? Vásárhelyen jó. A Vásárhelyen most az utóbbi időben nagyon értékelnek. Itt még nem tudom, kiderül. Székelyföldön eddig egyszer volt Árkoson egy jó kiállításom, de azon kívül nem kaptam soha egy meghívást egy táborsba, sehova. Kolozsváron voltam többet, ott volt egy csoport, a Mimézis, oda többször volt egyéni kiállításom és meghívva is voltam, Nagyváradon volt még kiállításom. Most az a helyzet, hogy nagyjából most már lassan szeretnék inkább befelé fordulni és a lényeggel foglalkozni. Véletlenül lettem művész. Egy, hogy olyan körülmények között születtem, ahol voltak művészek, kettő, hogy nem akartam semmi lenni. És akkor ez volt a legkényelmesebb dolog, hogy ne légy semmi, de mégis tedd magad, mint hogyha valami lennél. Aztán belebonyolódtam, kezdtem akarni, hogy jók legyenek a munkáim, szóval már aztán véged maga egy csomó munkában olyan, hogy jó munkákat csinálj. Igazából jobban érdekel a lényekhez való visszatérés, közeledik a halál, stb. Ezek jobban érdekelnek engem. De nem vagyok elég gazdag ahhoz, hogy ne csináljak semmit, ha már csinálok valamit, igyekszem jól csinálni. Hát a művészet áll a legközelebb ehhez. Igen, nagyon sok művész is máskülönben keresi az utat. Meg lehet-e élni a művészetből? Hát nagyon szerényen. Szerencsés kell így. Az elején elég éhínségben, most már azért szerencsém van, és néhányan értékelik a munkáimat, és most már megélek belőle. De szerényen, még egyszer. Tehát, csak azért mondom, mert hogy a művészetnél is úgy működnek, legjobb tudomásom szerint a dolgok, hogy ott is vannak trendi dolgok, úgymond, tehát valakit valami miatt felfuttatnak, ami egyáltalán nem biztos, hogy azt jelenti, hogy az valóban érték. Hát érték. Ez sajnos így van. Vagy te így látod-e? Abszolút így látom, de az a szerencsém, hogy ezeket az én, mondjam azt, abszurditásaim néha van, akinek bejön. Egy vékony, nagyon vékony réteg, de egész jó visszajelzéseim voltak az utóbbi években. Szerencsés helyre születtem, nekem édesapám festőművész volt, egy nagyon bölcs ember, nagyon bölcs ember és jó ember. És a mestereimben is szerencsém volt. Kolozsváron találtam egy olyan mestert, Terek Aurélnak hívták, aki annak ellenére, hogy mindig furcsa dolgokat csináltam, pont abban támogatott. Nem akadályozta azt, hogy nem megfelelő dolgokat csinálok, hanem támogatta. És szerencsés voltam, hogy olyan helyre születtem, ahol sokszor képes könyvek helyett adtak egy albumot a kezemben, mikor unták az rajongásaimat, mert még nem volt internet annak idején. Nem lehetett a tévé elé kirakni a gyermekedet, mert csak egy műsor volt 8-tól a híradó. Na, most ne haragudj, hogy elérzékenyültem, de épp beszéltem nemrég valakivel, Vécsi Nagy Zolival, hogy édesapámnak kell csináljunk egy emlékkiállítást, most lenne 100 éves. Nagy veszteség volt a halála. Kívánhatnál magadnak, mit kívánnál? Hogy bölcsemberként halljak meg, és
ne kelljen annyi szenvedéssel találkoznak a következő léteimben. Ennyit. Túl nagy cél talán, de hát ha lépésről lépésre. Mégis a legfontosabb az, amit apám is mondott, hogy igyekezz jó lenni. Egyszer édesapámat megkérdezte egy kollégája, egy festőművész kollégája, hogy édesapám nagyon szerény és csendes ember volt. A kommunizmus alatt történt, még megkérdezte, hogy te hiszel Istenbe, Sanyi? Mert Sándornak hittek. És mondta, hogy azt válaszolta, hogy ne ezen gondolkozz, élj úgy, mintha lenne.